Húzd meg! Mókusok, oda nézd a mókusokat! Oda nézd a mókusokat! Iron Man-ek! Mi van veletek, Iron Man-ek? Ó, megvan az Iron Man-eknek! Megvan az Iron Man-eknek! Én látom, hogy megvan az Iron Man-eknek, gyerekek! Micsoda csata! Oda nézd! Aj, gyerekek, nem néznék be egyik versenyzőnek se az alsógatyájába, mert a nagy sárga medve nagy valószínűséggel ott kandikál kifelé a szfinkternél, barátaim! Jaj. A leányzót értek, hát micsoda biztosíték hátul a hölgy, gyerekek! Újjaj, itt már az állóképességen múlik minden, gyerekek. Az állóképessége kinek lesz jobb? Vagy az Iron Man-eknek? Az Iron Man-ek egyébként jól kicsesznek magukkal, mert belemennek az olajba, gyerekek. Vigyázzatok, el ne csúsztatok. Vigyázzatok, ajjaj, gyerekek, ajjaj. Némi belső hangot kihangosítanék nektek, figyelj! Vége. Hát de ott... Nagy csata! Gyerekek, kicsit biztossátok meg őket egy tapsal legalább! Egy tapsal biztossátok meg őket! Az Iron Man-ek, gyerekek, a végén!